Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit! A mai videóban nem más fogunk csinálni, mint kibontani ezt a Tops 22-es 20 season-ös hobby dobozt, amiben ugye lehet aláírt, számozott, mindenféle. Ugye van benne 6 kártya pakkonként, van benne 7 pak, tehát 6 kártya pakkonként, tehát 42 összes kártya. 42 darab kártya van benne. Nyissuk is ki, ne húzzuk az időt. Oké. Nem volt egy olcsó doboz. Oké, nyissuk ki. Ugye itt van egy ilyen hajlított papírka. Ezt így elhúzzuk, és akkor itt vannak a csomagok. Amiknek nagyon jó feelingjük van. Nagyon jól néznek ki. Szerintem ide is teszem ezt a védőt, ha nyitunk valami durvát, akkor arra tegyük. Oké. Ezt ide leteszem. És akkor kezdjük is. Első pakkot nyissuk is ki. Nehéz. Hozok oldót. Itt van oldó. Nagyon izgulok, srácok. Reménykedem a jó kártyákba. De jó hangja van. Jön is egy Karim Benzema. Utána egy Bakoyo. Utána egy ilyen retro dizájnos, de jól néz ki. A fogása is ilyen retro. Hú, de jó. Ott is egy focilabda, a Bayern Münchenes Joshua Kimmich. Utána egy Lazetic, Fragoli és Barella. Ugye itt van több rookie kártya is. Karim Benzema már nem rookie. Nagy poénmester vagyok. Nehéz kibontani, de most sikerült. Úgy jó ez a fektetett labdizájn. Egy jó kis Jota, McNeil, utána egy Palmer, Road to Istanbul, ez rohadt jól néz ki. Road to Istanbul, Leo Raffel, és utána egy rookie, Marquinhos. Hú, de jól néz ki. Ez nagyon jó. Ez nagyon jól néz ki. Utána egy Van Dijk, és utána egy Scamacca. Aztán menjünk is a következő pakra, itt már pörögnek a jó kis kártyák. Hoztam puha védőtakot is. Fú, srácok, remegek. Future Stars, Touchmani, utána egy Lang, utána egy Gems, utána egy Premium Partnership. De jól néz ki. Gavi és Pedri. Nagyon jól néz ki. Te jó Isten. Kamanda, és még egy Future Stars Nadic. A Future Starokat, azokat így ide teszem. Oké, folytassuk a bontást. Ne húzzuk az időt. Hú, de nehéz kibontani ezeket a pakkokat. De hát ez egy prémium széria, ugye nem olyan, mintha egy sima 365 vagy egy top class. Kuleveski, utána James, utána egy Future Star Parallel. Ez nagyon jól néz ki. De jól. Számozott! Számozott!
jó Isten! Per 299 per 92. Te jó Isten! Na ez puhatok. Te jó Isten! Fú, remegek, életem első számozottja! Srácok! Életem első számozottja! Remegek, nagyon remegek. Nem akarom megsérteni. Életem első számozottja. Stand. Lőjébb húzom. Számozott. Future Stars. Nem is egy no name. Gabi. Hú, de jól néz ki. Ezt ide teszem. Ez nagyon durva. Nagyon jól néz ki. Kicsi kamerarendezés. És akkor még itt van egy Várdal. Messi. Utána. Namara Junior. Grondodett. Te jó Isten. Ez nagyon jól néz ki. Belenyitottunk egy számozatba. Remegek. Te jó Isten. De húzzunk bele, mert még van nagyon sok pak. Még van 3, elvileg. Jól látom. Zanilo, Evalson, megint egy retro dizájnos Fabio Miretti. Utána egy Decathlon, megint egy ilyen jó kis paralel. Utána egy Diaz, Cheesy, Silva. Fú, de remegek, srácok. Te jó Isten. 500-as pulzus. Számozott. Istenem, köszönöm. Életemben első számozott kártyám. Te jó Isten. Ez nagyon jó. Doku, Iglesias, Alvarez, Road to Budapest, Europa League. Doku. Na ez Magyarországnak nagy szó, hogy van ilyen kártya. Utána egy Ibrahimovic, ez már nem rookie, ez már kivonuló. Utána egy Davies. Utolsó csomag. Ez nagyon durva volt. Ez nagyon durva. Kedvenc szériám. Casemiro, Robert Lewandowski, pedig González. Best of the best. Nagyon jól néz ki. Vinny Junior. Utána egy Future Stars paralel. Jesus Jesko. Beszarás. Ilyenbe belenyitni. Ez nagyon durva. Jó Isten. Köszönöm, srácok, hogy velem tartottatok ebbe a elképesztő bontásba. Ha szeretnétek még ilyen videókat, akkor iratkozzatok föl, nyomjatok egy lájkot, nyomjátok be a csengőt, hogy ne maradjatok le semmilyen videóról. Köszönöm, hogy ma velem tartottatok. Sziasztok!